Az biztos, hogy ezt a zenekart utaztatni repülőn az valami rettenetes dolog, és egyben tartani a társaságot. Mégiscsak 9-en vagyunk itt, az a nagyon nagy kihívás. Az eszméletlen, hogy milyen fogadtatás jár egy olyan zenekarnak, akit ide beválogatnak. Minden egyes zenekarnak jár a bevonuló, jár egy egyperces intro, amin keresztül gyorsan be tudja magát mutatni, és tele van a tér emberekkel, és mindenki erre az eseményre kíváncsi, ezt az eseményt várták gyakorlatilag egész évben. Nagyon színes volt ugye a felhozata, olyan volt, mint egy európai közösség, csak sokkal jobban nyakon öntve ilyen szeretettel, tehát ilyen sokkal melegebb, baráti hangulata van ennek a városnak. Rögtön láttuk, hogy itt mindenki más, itt mindenki valami extrát hoz. Urrengo taldea brass band klasikoa da. Hungriako Pex Iritik Band of Streets. Thank you very much. Bueno, el próximo grupo. Várakozásokon felül, ahogy elkezdtünk az első helyszínen játszani, valami irgalmatlan mennyiségű ember jött oda hozzánk. Meglátták, hogy mi ott le fogunk pakolni, és ott egyszer csak ott terem 500 ember körülbelül. Viszont nem volt ugyanaz a reakció, mint otthon, hogy akkor buli, akkor tánc, akkor és akkor szokott már olyan lenni, hogy nagyon bezárnak minket a táncolók. Itt olyan nem volt, ők ezt itt végigállják, és akkor jár a fejük, a kezük, jár a lábuk. Olyan fura szokással találkoztunk ilyen, még nem, hogy a gyerekeket beültetik az első sorokba, és hát ők ülnek, és tapsikolnak. Az itthoni gyerekek táncolnak. Otthon azért sokkal bulizósabb, partizósabb a társaság, itt szépen meghallgatták, azért itt is ment a táncika, a lábak jártak szépen, lehetett azért figyelni, de hát nem volt az hogy mondjam, így összezár minket a közönség hangulat, mint otthon. Egyébként az összes többi helyszín azért volt különleges, mert érdekelte a közönséget, követett minket a közönség, és biztatott. Rengeteg tapsot kaptunk, meg figyelő szempár, nagyon sok szegeződött ránk. Hihetetlen élmény volt eleve ezekkel a zenekarokkal egy fesztiválon lenni. Szóval az rendben van, hogy mi Magyarországon kuriózumnak számítunk, és ez egy teljesen egyedi dolog, amit mi művelünk, de itt ez nem egyedi, ez a dolog, hanem itt ez megszokott. Vannak brassbandek, utcai bandák, akik, hogyha kell, akkor idióták is lesznek. A 3 nap legemlékezetesebb pontja nekem speciál a jam session volt.
fogalmazhatatlan az, hogy milyen egy színpadon, egy pici csöpnyi színpadon játszani ennyi kiváló muzsikussal a világ minden tájáról. És a fogadtatása az egésznek, hogy a hely tömve volt, amikor mi ott voltunk. Tele volt emberekkel. Tehát ennek is van kultúrája. Azok az emberek azért jöttek oda, és egy csomó gyerek is, hogy a jammelést lássák. És mindenkinek a szólója után olyan ováció volt, hogy az valami eszméletlen. Hát igazából oda mentünk, hogy akkor jammelés, és akkor ott nézzük a többieket, és kicsit úgy éreztem magamat, mint 12 éves koromban a tini diszkóban, vagy sulibuliban, amikor úgy menni kéne táncolni, de nem merek. Franciaországból érkezett egy alapzenekar, akik végül is elkezdték az egészet, hogy ők játszottak egy pár számot, és akkor akinek kedve volt, fúvosok közül beállhattak így a nótákba. Olyan volt az egész, valahogy úgy, olyan volt, mintha minden országból ilyen eszenciát ittek volna, és egy nagy üstbe beleöntötték volna. Várakoztunk, toporogtunk, hogy mi legyen, mikor menjünk föl, de hát mindenkiben benne volt az, hogy na hát ezt itt muszáj megcsinálni. Tehát itt vagyunk, és enélkül nem mehetünk haza, hogy nem mentünk volna ott föl a színpadra. És hát egy olyan élménnyel jöttünk le, olyannal gazdagodtunk, hogy igenis mi is tudjuk ezt a zenei nyelvet, mi is meg tudunk ott nyilvánulni, és nagyon pozitív visszajelzéseket kaptunk. Nagyon nagy volt a sor, tehát én is körülbelül fél órát vártam, még a színpadra kerülhettem arra másfél percre. Ez olyan volt, mint egy több ezeres fesztiválon a 20 darab WC előtt sorba álló tömeg, akik be akarnak jutni a WC-re. Valóban, tehát ez így volt, a zenészek egymás kezébe adták a kilincset, hogy mehessenek játszani. Nagyon gyorsan váltani kell, és bármi langyosabb ritmusra bólogattak, hogy azt nem, tehát az ide nem jó, csak itt 120 fölött, ami kifér a csövön, az lehet pörgetni, és hát ez így is történt egész éjjel, tehát órákon át megállás nélkül csak ezek a pörgős dalok mentek. Az is teljesen biztos, hogy itt halálosan komolyan gondolják az étkezéssel kapcsolatos mindenféle dolgokat. Gyakorlatilag annyit kaptunk enni, hogy hát nem diétázni jöttünk ide, az biztos. Ez így látszott, hogy ez náluk ez egy ilyen szokás, hogy így összegyűlnek, és így esténként egy ilyen csoportosan készítenek ételeket, és ezt így elfogyasztják, és baromi jókat beszélgetnek. Nagyon-nagyon kedvesek voltak, tehát olyan vendégszeretettel vártak minket, hogy ezt szerintem nem is elvárható sehol. És na most mindenből kellett legalább kétszer enni, úgyhogy teljesen tele voltunk. A végén már whisky, meg szivar, meg minden előkerült, csak hogy a vendéget meg tudják kínálni. Hát én nagyon fáradt voltam, és el is aludtam a végén. Szégyen, nem szégyen. Foci is szóba került, Puskást emlegették folyamatosan, hogy ismerik Real Madridból, úgyhogy nagyon aranyosak voltak. Nem is maguk az ételek, amik megmaradtak bennünk, hanem az a vendégszeretet, amivel fogadtak minket, és ahogy érdeklődtek. Ez a 3 nap ez a zenekarnak is jót tett, mert ilyenkor ugye együtt vagyunk, többet vagyunk együtt, mint otthon, többet látjuk egymást, nem csak a próbákon, meg nem csak a bulin vagy haknin, amire éppen megyünk, hanem itt folyamatosan együtt vagyunk, és sokkal szorosabbak tudnak lenni a kötelékek köztünk. Talán annyiban más így, hogy látjuk egymást napközben is. Tehát, hogy
tudom már ki horkol, ki mikor alszik el, kihez hogyan kell hozzászólni, hogyha éppen olyan pillanata van, ami mondjuk nem a legkomfortosabb neki. Tehát, hogy ilyen szempontból mindenképpen összecsiszolódik a társaság emberileg. Nagyon őszintén azt gondolom erről a zenekarról, hogy ez addig fog működni így, amíg meg tudunk maradni ezen a szinten, hogy szeretünk együtt lenni. Tehát, hogy én azt gondolom, hogy ez a 4 nap erősítette ezeket a kapcsolatokat. Tehát biztosan kimerem jelenteni, hogy még nem jutottunk el arra pontra, hogy utálnánk egymást, hogy elegünk lenne egymásból. Dobbőr vásárlása után milyen bőrt szeretnénk még beszerezni a zenekarba? A képeden tudjuk, hogy van. Kidurrant a repülőkerek, és az Attilának ki kellett mászni és lecserélni. Láthatjátok rajta a kesztyűt. 5-en fölraktuk a srácok, gyorsan fölmentek, és én úgy szálltam le, hogy a kereken voltam, és miközben szálltunk, hogy futottam visszafelé nagyon gyorsan. No hablo mucho español, pero vamos a probar. Azt mondja, hogy mamutot próbál szerelni, de nem jött neki még össze. Toca muy bien, trombonist. De azt mondja, hogy nagy a tokája a harsonához. Most átkapcsolunk a másik stúdióba. Sporthírek Zoltánnal. Sporthírek Zoltánnal. Jó áll a kezedbe! Az a baj, nincs benne semmi. És láttam, hogy itt a fekvőtámaszt reggelente nyomod, illetve nyomjátok, hogy ez miben segíti a fújást. Az Attila már elmondta, hogy a dobolásban mit segíthet, hát parancsolj! Ezt semmiben, csak a hozzátassott gyökereket iszom, abból segít. Először jártam ezen a vidéken, és adott egy hatalmas nagy mennyiségű tapasztalatot, ami nem hiszem, hogy csak rám személy szerint igaz, hanem ez tényleg az egész csapatra érvényes, és talán ez volt a legfontosabb, ami minket érhet, és amiért elmentünk, és amit tényleg haza is hoztunk. Én azt gondolom, hogy a zenekar megtalálta azt az utat, és már elég régóta viszonylag, amiben mozognia kell, és emellett konzekvensen ki kell tartania. De mindig van hová fejlődni, és ezt az élet minden egyes ilyen competition, verseny és minden egyes ilyen dolog alatt vissza fogja hozni, hogy van mindig hová fejlődni. Oké, forog! Mehetünk! What you wanna do, baby? Where you wanna go? I take you to the moon, baby. I take you to the moon. When you're not clean, no matter where you go. Give me some time, baby, as you know. It will want I know my heart is still there with you. Fight for us in the night is us and I'm back with you. Right here is my time for party. Fight for us, we just can't.